Tudod, egy szentencia szerint a legkisebb dolgok okozzák a legnagyobb katasztrófákat. Te hiszel ebben? Abban hiszek, amit én is megtapasztalok. Hát persze. Miért? Talán ez is csak egy apró cselekedeten múlott volna? Nem. Ez pont nem. Legbelül valahogy úgy érzem, hogy itt állva megbékélhetek. De aztán eszembe jut a valóság, és elfog a halálfélelem és a bűntudat. Te nem így vagy ezzel? De. Egyébként honnan tudtad, hogy itt vagyok? Nem tudtam. Éppen felé tartottam, akkor láttam így. Számomra az a kérdés, hogy te mit kerestél. Én? Vártam. Mátyásra. Úgy volt, hogy itt találkozunk. Beszélgetünk. Rég láttuk meg egymást, szóval biztos, hogy is készült pár történettel. Terve volt, hogy beülünk egy bárba. Megfirtatjuk így a élet egy dolgait. És ezt hol csúszottál? Időközben legyőzött a bűntudat. Hogy mi? Emlékszel? Körülbelül egy hónapja Mátyáséknál voltunk. Ittunk egy kicsit. Az öccse is ott volt. Igen, emlékszem. Akkor bizonyára az is megvan, hogy még ti bent voltatok Mátyással, mi kimentünk az öccsével. Beszélgettünk. Aztán egyszer csak nagyon felhúzta magát. Majd egyszer csak kilépett az útra, és pont akkor jött egy autó. Baszd meg. Tudtam volna segíteni. De akkor úgy éreztem, hogy csak menekülni tudok. És menekültem is. Fel is hívtalak ezzel kapcsolatban múltkor. Akinek már muszáj volt elmondanom. Persze, megértem. Tegnap Mátyásra is közöltem ezt. Igen. Felhívtam. Rögtön a tárgyat értem. Szerinted én vagyok a hibás a haláláért? Őszintén? Részben igen. Ami viszont szerintem még nem tudatosult benned, hogy belekerültél egy spirálba, amiből majd nagyon nehezen tudsz majd kirászni. Hazai! Ezt hogy érted? Inkább én kérdezek. Szerinted te vagy a hibás? Ahogy mondtad, részben igen. De te annak érzed magad? Igen. Hazai! Kis részben vagy nagyban? Gondolom nagyban. Tehettél volna valamit? Igen. És mit? Hazai! Segítettem volna. Tudom, ezt így utólag nagyon könnyű mondani, de ott és akkor nagyon nem volt egyszerű. Ezek után se lesz az. Mostantól ezzel fogsz kelni, és feküdni is. Én nem is tudom. Hazai! Azt nem értem, mire számítottál. Mi van veled? Az a kérdés veled mi van? Pisztolyjal! Azt hiszem félreértettük egymást. Vagyis csak te engem. Igen. Mit is mondtál, amikor felhívtál? Hogy én vagyok a hibás az öcsét haláláért. Akkor nem értettelek félre. És szerinted ez a megoldás? Helyemben mit tennél? Nem tudom. Tényleg nem tudom. Nyilván csak a saját véleményemre tudok beszélni. Kérlek, gondold ezt át. Ha most lelősz, az a saját életedet is elbaszod. Itt meg mi történik?
Nem tudtam, hogy mire készül. Azt gondoltam, hogy pipa lesz, és erre számítottam is. De erre nem lehetett. Már csak visszaforgathatnám az időt. Nos, az egyetlen dolog, amit tehetsz, hogy hívod a mentőket és beállítod be a sírt. Ennél többet én sem tudok javasolni. Barni? Egyébként mit szerettél volna mondani? Tessék? Említetted, hogy éppen hozzám indultál. Miről akartál beszélni? Ja igen, csak hogy említetted nekem ezt az egész incidenst, és hogy emlékszel aznap, hogy kiült az autóban. Sajnos nem. És a rendszerben? Nem. Miért? Ja, semmi, csak ezek alapján meg lett volna, hogy kiütötted az öcsét. De akkor most már ez így lényegtelen. Na jó van akkor.